Rolf vagyok. Az elmúlt 1-2 évben kigondoltam egy szójátékot, ami több nyelvjáték, szójátékon alapszik végül is. Ezt lehet egyedül, ketten vagy csoportosan is játszani. A lényege az, hogy egy értelmes szóból egy másikat képezünk egy kisebb változással. És így tovább, lépésről lépésre, ameddig eljut az ember. A legjobb, ha a változások között nagy jelentésbeli különbség van. Ha pontokra menne a játék, ezzel a változtatással nagy pontot érne el az illető, a játékos. A kiinduló pont értelmes, önmagában is megálló, egy karakterű szó, például ő. Változtatások. Új karakter betű hozzáadása. Ő plusz z, őz. Egy betű karakter elvétele. Ősz mínusz z, ős. Egy betű karakter megváltoztatása. Őből á, ás. Tükrözés. Őse, eső. Sorrend változtatás. Helycserék. Erős, őrse. Esetleg lennének extra változtatások. Például másra hangzó zöngétlenítése, másra hangzó zöngésítése, vagy zöngésségcsere, magánhangzók hangrendjének megváltoztatása. Esetleg 2-3 kisegítő eszköz is lehet egyszer használatosak. Például toldalék hozzáadás, vagy 2 változtatás lehetősége egyszerre. A játék megkezdése előtt lenne egy lista a játék szabályokkal. Ezt a játékos feleknek kell kitölteni, és az azonos kipipált játékszabályok lépnének érvénybe. A következők lennének. Betűváltoztatás. Ez alatt lehet betűcsere, betűhozzáadás, betűelvonás. Vagyis nem számít külön a C betű D-nek és Z-nek, hanem egy, és ennek megváltoztatása egy másik betűre cserélődik, például C-re, vagy J-re, vagy S-re, vagy karakterváltoztatás. Ebben az esetben külön karakternek számít az összetett betűk elemei, például S, hogy S és Z, hogy el lehet vonni belőle a Z-t, vagy az S-et. Harmadik. Szótoldásnál a magánhangzó hossza megváltozhat. Például hosszú ű-ből rövid ű. Erre vonatkozóan még alatta lehetne az, hogy csak az I hosszú I, O hosszú O, Ö hosszú Ö, U hosszú Ü hosszú Ü esetekben. Még ide lehetne azt kötni, hogy esetleg pontozásnál az automatikus ékezet változás mínusz fél ponttal jár. Akkor a pontozás. 1 pont a változtatás, 2 pont, ha a szófaji a változás. 0, ha nem tud újat alkotni és passzolnia kell. -1, ha körbeér ugyanaz a szó, ha visszajut a feladóhoz. És hát a -fél, hogyha automatikus ékezetváltozás megy végbe. Akkor egy kis példa. Ő plusz Z, őz. Őz plusz S, ősz. Mínusz Z, ős. Plusz T, őst. Őből E, est. Plusz E, este. Plusz T, teste. Plusz M, testem. T-ből F, festem. Nem az a cél, hogy másikat kiejtsük, hanem hogy együtt, ha másokkal játszunk, többre vigyük. Érdekes akkor lesz a játék, ha a szófaj változik gyakran. Pluszpontokat kaphatnak azok a felek, akik 3-nál több egymás követő szavak értelmes mondatot alkotnak. Például szegény, legény, regény. Vagy lehetne szegény, legény, lepény. A játékmód lehet egyedül, vagy szóló, vagy ketten, szótárs, vagy csoportosan. Erre még nem tudtam
jó nevet kitalálni, lehetne szókör, szórók, de jó lenne, ha ez amilyen formában kivitelezhető lenne, és elérhető a neten, mint közösségi játék. Remélem tetszett az ötlet. Amúgy lehet papíron kivitelezni, játszani, ha tetszik. Hát akkor próbáljátok ki, és jó szórakozást. Ciao.